megmondom hol. A markomban. És a szuszt is kiszorítom belőled, ha meg nem mondod, hol a férjem. Jaj, felség, ne bántsa! Mi? Még te is a férfiak pártjára állsz? Jé, tudom már, rablók támadtak meg. Engem leütöttek, a királyt meg elvitték. Merre mentek? Hová mentek? Nem emlékszem semmire. Micsoda? Mindenki megbolondul. A rablók csak úgy betörhetnek a királyi palotába, és ellophatják a király szép kis közbiztonság. Egy szót sem hiszek az egészből. Ha nem hiszed, tapogass ki ezt a dudort a fejem bújján. Egy ekkora húsánggal vágtak föl fejre. Á! Hány óra? Órája csak a toronynak van. Elmaradott nőszemély. Gyerekek, hány óra? Akkor nem késlekedhetünk tovább. Utána kell mennünk. Ti csak nézzétek közben, mi történik Kolozsváron. Közhírré tétetik, hogy minden munkaképes asszony a főtéren megjelenik munkafelvétel céljából. A topósokat, tűzsdeteket adják az öregekre. Munka szép, könnyű és tiszta. 3 nap alatt az iskolát, egy könyvtárat és egy szállót építenek a király tiszteletére. Az anyagot és a tervvázokat a főbíró úr adja ki. Ugyancsak ő állapítja meg a fizetéseket is. Kinek mi jár, de csak azért jön, aki akar. De aki nem akar, az ne várja haza az urát. Mi ez a nagy sietség? Lili, az egy enyém. Egész jó készül. Jobb lesz, ha szeded az éthádat, amíg jól megdolgoz. Nolán, ebben a városban csak asszonyok és gyerekek dolgoznak. Hát a férfiak hová tűntek? Jönnek, látták elmenekülni. Te elkergették őket? Aztán miért? Mert nem akartak ingyen dolgozni a főbíró úr kastélyán. Aztán szép a főbíró úr kastélya? Hát megjárja. De az is megjárja, aki érdeklődik utána. Aztán munkáskézre nincs itt szükség, férfi kézre. Ha nincs ott dolgod, állj be közidén. Mi a fizetség? A szokásos, ne húszod épp bőrrel. Mit kell csinálni? 3 nap alatt építünk egy szállodát, egy könyvtárat, meg egy iskolát. Hely-ha! Nem lesz ez egy kicsit sok? Nekünk meg se hogyan. Hol a tégla, hol a malter? Tégla, malter, ha-ha-ha. Nem olyan épületek lesznek. Nem olyanok? Hát milyenek? Csak olyan tessék-lássék, mert jön a király. Hát gyorsan össze kell tákolnunk valamit, ami olyan, mint igazi, de mégsem igazi. Papírforma, rongyúforma. És a király vak? Vagy hülye? Nem veszi ezt észre? Hogy a király milyen, nem tudom, ezért még nem volt szerencsém hozzá. Azt mondják, igazságos király. No, nekem mondhatják, akit írja, hogy így szigolyozzák a szegény népet, az nem lehet igazságos király. Hát, ha miért sem tud róla? Nem tud, tudjon, azért király, hogy tudjon róla, ez a dolga. Járjon azért kezetek, hiszen mindjárt itt lesz a király. Elfogyott az elm, gyere te is, segíts! Rosszat sejtek. Ha igazat mondtatok volna, már rég nyomára kellett volna akadnunk a férjemnek. De akárkit megkérdezzünk, mint azt felelik, nem látott errefelé senkit. Ti sem láttátok? Pihenjünk el, feldőlt a paripám. Pihenjünk egy kicsit, nincs messze a város. Már látom a falait. Jól van, asszonyok, gyerekek, csak fürgén, az iskolát és a könyvtárat és nem kell építeni. Kegyel megye a bíró! No csak, mégis akadt itt férfi legény? Hát téged meg honnan szalajtottak körül. No és aztán miért nem dolgozol? Mi köze hozzá? Hogy mi közön? Bettudomásul szedtelettem, parasztcsútjuk, hogy nekem is mindenhez közön van. De ahhoz legkívánképp, hogy ilyen léhűtő csomagok ne kuszáljanak a városban. Akkor kegyel meg illetékes a fizetségszolgálatos? Sokat szállj, azt megkaphatod, ami neked jár. Helyes! Alkuszom! Én dolgozom, csak adja meg a béremet! Itt a vélet üdes pap! Dologra, asszonyok, nincs itt semmi látnivaló. Itt van! Megjöttek! Láttuk az ablakon! Én láttam meg elsőre! Nem igaz én! Mit kanattyoltok? Ki van itt? A király, meg a királyné. A király, az lehetetlen, csak holnap
Nézd meg magad! De szeleket most aztán benne vagyunk a pártban, még nincs készen semmi. Dolgokra asszonyok és gyerekek. Hozzátok rendbe az iskolát és a könyvtárat. Mozgás! Nincs veszve semmi, most elfáradásoljuk őket ebben az elegáns kis kormányszállóban. Helyes, hogy többi látólag majd holnap megmutatni. Ezzel mi legyen? Vigyed be a börtönbe, aztán majd ha elmentünk, ítélkezünk felette. Felséges királyom! Ön szeretett jóságos uralkodó. Éljen! Engedje meg, hogy mint a város, az önszülőváros a főbírálja, tisztelettel köszöntsem abból az alkalomból, hogy szürke pártián földjére lépett, szépséges hitmesével és kíséretével egyetemben. Igaz, kicsit későbbre vártuk önöket, de mint személyesen is kegyeskedhet felséget egy-két nap ide vagy oda, mi nálunk nem számít, itt mindig rend és tisztaság van. Bene. Benne? Mondom benne. Jól van, elhagyhatjuk a többit. Ugyanis arról van szó, hogy a férjem a Arról van szó, hogy ő felsége elfáradt, és mielőbb szeretne megpihenni. Ó, igen, ó, szeretnék megpihenni. Ó, természetesen. Most itt állunk legújabb létesítményünk előtt, amit az önök tiszteletére kormányszállónak neveztünk el. Talán fáradjanak be és helyezzék magukat kételembe. Meg mit tárcsologtok itt? Szórakoztassátok el a király, csacsogjatok! Hát mást én úgysem tudok. Gyerekek, hol a király? Mi történt vele? Atya úristen, még meg is verték. Mit fog szólni a királyné? Fityiskel értesítem. Írok neki egy levelet. Áú! Ki az elvetemült, aki kővel dobálja a királyné? De hiszen ez egy éles kődarab egy papírban. Micsoda? Mátyás megkötözve leütötték, a kolozsvári börtönbe zárták. Fityis, azonnal megyünk mi a Móré Rexet kiszabadítani. Ezekkel a néberekkel pedig kifelé. Sikítoztok? Hát elment az eszetek? Kidobta a kolozsvári főbíró feleségét. És miért? Egy éles kődarab miatt, amit az utcáról hajtottak be. Ki lehetett azok azt hiszkod? Levelet is írt, attól sikított a királyné. Tud olvasni! És mi állt abban a levélben? Mi nem tudunk olvasni. Vajon mi állhatott abban a Az, levélben? azt mondta benne. Megyünk Miámorra Rexet kiszabadítani a börtönből. Rexet? A börtönben? Jaj, azonnal kanyarodjatok haza! Nagyon gyorsan, rendőrfőnök úr! Mi baj? Egy emberünk a börtönben van, fontos ember. Ki keresi? Hát a királyné már azt is tudja, hogy Reszke. Most mit csináljuk? Azonnal engedje szabadon. Azt nem lehet, akkor mindent elmesél a királynak. Az egyetlen módban az elhallgattatására. Azonnal meg kell ölni. Na és ez biztos? A történelem ez bizonyítja. Hát nem szívesen teszem, végül is én nem vagyok hónér. Na jól van, akkor hagyjuk futni és mesélni. Lesz miről beszámolni a királynak. Ha jól láttam, a főbíró saját közben ütötte pofont. Meggyőzött, hogy gyerünk, menjünk. Akkor vonnád el a magunknál Na mi lesz, tényleg azt hiszem? De semmi, de azonnali beismerő vallomást kért mindkettőnkön. Kimerte megpofozni, leütni, megkötözni, börtönben hurcolni a király küldöttjét. Ő volt, leütötte, megkötözte, börtönbe hurcolta. Pardon, a megkötözésben nem voltam egyedül. Segítettek abban mások is. Te meg, merjétek tagadni. Bocsáss meg, királyom, vétkeztem, de küldöttem, olyan hányalati módon beszélt velem, hogy pofon ütöttem, az igaz. De ő meg visszaütött, egyenlő verekedés volt, én csak a méltóságomat védelmeztem. Idiótától, non szésza? Hát nem látod, hogy ki az igazi király? Az, aki odaírta a díszlet falára, hogy itt járt Mátyás király. Én ugyan nem írtam, nem is tudok írni. Hozd ide azt a lécét, Zsuska